Vég Teodóra vagyok, tahiti táncos. 15 év munkája van abban, hogy ezt ki tudom mondani. A Csendes-óceán egy kis szigetén, Okinawán éltem évekig. Ott láttam meg először ezt a táncot, és hallottam meg a ritmust egy tahiti lánytól. Mintha belém csapott volna a villám. Libabőrös lettem, az egész testem bizsergett, és azonnal szerettem volna mindent tudni erről a mozgásról. De a tanulás nem volt sem egyszerű, sem gyors. Apránként szedegettem össze a szükséges részleteket. Ehhez a tánchoz erős csípő, ruganyos izmok, állóképesség, gyorsaság, ritmusérzék és elegancia kell. És csak lassan, sok gyakorlással lehet megfejteni. Felkerestem egy tahiti tánciskolát Okinawa szigetén. Rengeteget tanultam tőlük tánctechnikát, dobolást és törzsi összetartást. Hálás vagyok a japán alaposságukért. Akkor kezdtem látni, hogy ez egy életforma. 2014-ben valóra vált egy hatalmas álmom. A férjemmel, Hunorral búcsút mondtunk okinawai otthonunknak, és hátizsákos csavargásra indultunk. Így jutottunk el Tahitire, ahol 8 hónapot töltöttünk. Hunor dobolt, én táncoltam. Azt a célt tűztük ki magunk elé, hogy fellépünk Tahiti legnagyobb táncos ünnepségén, a Heiwan. Óriási élmény volt bekerülni egy csapatba, annak ellenére, hogy nem beszéltük a nyelvet. Olyan volt ez számunkra, mint csodaország, a helyiek pedig voltak olyan nagylelkűek, hogy beengedtek minket a világukba. Nem volt egyszerű, de végigcsináltuk a féléves felkészülést. A próbák nem csak a versenyről szólnak, hanem rendszeres közösségi események. Egy ilyen délutánon akár több mint 100 ember vett részt. Zenészek, táncosok, vezetők, rokonok. Az előadásban a dalszöveg, a kosztümök, koreográfiák, formációk mind harmonizálnak, és a történet szolgálatában állnak. A kezdeti lelkesedést beárnyékolták a mindennapok. Volt, hogy egy hónapig az autónkban laktunk, sokszor szégyenkeztem a helyzetünk miatt. Bevállaltunk sokféle munkát, hogy meg tudjunk élni a szigeten a felkészülés ideje alatt. A derekam egy idő után nem bírta a terhelést, és lesérültem. Nem tudtam se felkelni, se dolgozni, se táncolni. Kifakadtam Hunornak, hogy nem ezért indultunk útnak, nem ezért hagytuk ott Okinawát, hogy a pénzünk, az energiánk, az önbecsülésünk, és még az egészségünk is rámenjen erre a furcsa álomra. De Hunor nem engedte, hogy feladjam. Emlékeztetett rám, mennyi csoda történt velünk, amíg eljutottunk idáig. Nagyon közel voltunk a célhoz. Ha akkor feladjuk, egy életen át bántam volna. Maradtunk, én rendbe jöttem, és felléptünk a Heiwan. Megtapasztalhattam milyen, amikor több mint 100-an együtt táncolunk a színpadon a dübörgő dobok ritmusára. A lelátókon újongott a tömeg, én pedig olyan energiákkal töltöttem fel, amikről addig azt se tudtam, hogy léteznek.
A csapatunk Tahiti vitorlás kikötőjében dobokkal és táncokkal bocsátott útra bennünket. Mi Új-Zéland felé vettük az irányt, legénységnek szegődtünk egy vitorlás hajóra. 3 hónapig tartott az út, bejártuk hajóval a szigetvilágot. Ugyanazt az utat, amit egykor a polinéz hajósok, akik a csillagokat és az óceán jeleit követve benépesítették a szigeteket, Raiateától Aotearoáig. Utunk az óceánon álomszerű élmény volt. Földön túli magasságokkal és mélységekkel. Megrendítő volt bálnákkal úszni, testközelből tapasztalni a tengeri világ lélegzetelállító szépségét. Egy teljesen más dimenzióba csöppentem. Magával ragadott a természet végtelen ereje és gyengétsége, hogy enged túlélni, látni ezt a csodát, és átszelni a mérhetetlen óceánt. Voltak napok, amikor a saját démonaimmal küzdöttem. A szél megállt, a hajónk az időtlenség felszínén imbolygott a tengeren. Szárazföldet már egy hete nem láttunk, csak a végtelen horizontot. Volt olyan is, hogy napokig sodródtunk rossz irányba. A tehetetlenség, a bezártság és az émelygés tébolyító volt. Ijesztő gondolataim támadtak. Felszabadító élmény volt, mikor végül megpillantottuk Új-Zéland partjait. Elhatároztuk, hogy az elmúlt évek megéléseit mindketten a bőrünkbe égetjük. A táncos és a dobos a tetoválásaink főszereplői. Körbeveszik őket a tenger hullámai, hiszen messze óceánokat utaztunk be, hogy elérjük céljainkat. A cápafogak a kalandvágyat és a bátorságot jelképezik. A delfinek tánca a megérkezés. Ha bátran járom az utam, szembenézek a mélységekkel, és kíváncsi és nyitott maradok az új megélésekre és kapcsolódásokra, akkor átélhetem az élet nekem szánt csodáit. Ezek a szimbólumok nap mint nap figyelmeztetnek rá, hogy minden magasság és minden mélység ugyanolyan fontos része az útnak. A saját bőrbe vésett történeteink egyszerre ékszerek és emlékek. Hazahoztuk őket, hogy itthon is a mindennapjaink része legyen. A sok éves világcsavargás után hazajöttünk Magyarországra. Vágytunk az állandóságra, az ismerős meghittségre, a családunk, a barátaink közelségére. Bár az utazások alatt csak ritkán táncoltam, mire hazaértünk 2015-ben, már újra hiányzott a tánc. Itthon nem találtam csapatot, úgyhogy alapítottam egyet. Először csak néhány lányt tanítottam. Aztán, ahogy terjedt a híre a táncnak és az órák hangulatának, egyre többen lettünk. Izgalmas volt elővenni a régi táncokat és történeteket, és ennyire más környezetben továbbadni őket. Úgy érzem, hogy amikor tanítok és elmélyülök ebben az ősi művészetben, egyre jobban átsüt rajtam az erő és elegancia, ami ezeknek a táncoknak az eszenciája. Ezért is lett a csapatunk neve az, hogy Manahiti, ami tahiti nyelven annyit jelent, az erőforrása. Manahiti! A tánctanítás engem az életre tanít. Olyan ember szeretnék lenni a mindennapokban, anyaként, barátként, feleségként, amilyen akkor vagyok, mikor önfeledten táncolok, vagy mikor teljes figyelmemmel tanítok. Magabiztos, erőteljes, szeretetteljes, bőkezű, áradó. Ilyenkor pontosan tudom, mi a dolgom. Olyan, mintha biztonságos közegben tudnék kísérletezni. Koreográfiákkal, érzelmek feldolgozásával, közösségépítéssel. Már a 100 fős csapattán nőtte ki magát a tánciskola. Egy olyan közösséggé, ahol egyszerre számon tartjuk, támogatjuk és ünnepeljük egymást. Megosztjuk az örömeinket, hiszen a tánc tökéletes eszköz az ünneplésre, és ezt ki is használjuk. A tánciskolában, a Manahiti tánccsoport vezetőjeként folyamatosan kapom az új kihívásokat. Ez egy állandó kreatív kísérletezés. Olyan dolgokat hoz ki belőlem a tánc és ez a közösség, amin sokszor magam is meglepődök. Történeteket írok, koreográfiákon dolgozom, tánctanárokat készítek fel. Mindig azt csinálom, amire épp szükség van. Ráhagyatkozom a megérzéseimre, és hihetetlenül élvezem, mikor egy új koreográfia megszületik,
egy táncóra jól sikerül, vagy egy fellépés feltölt. Jó, hogy van egy olyan közösségem, ahol teljes szívvel, őszintén lehetek jelen. Hatalmas felelősség és feladat, hogy úgy éljek, olyan döntéseket hozzak, amik ezt a csapatot előre viszik és megtartják. Amikor tanítok, a megérzéseimre hagyatkozom. Hagyom, hogy megérezzem, meddig terhelhetem érzelmileg, fizikailag és szellemileg a csapatot. Ezt mindig az alkalom szüli. Élvezem a változást, ami az órák nyomán végbe megy ezekben a bátor, belevaló nőkben, akik nem félnek táncolni, meglátni és megmutatni magukat. Hatalmas inspiráció és felelősség, hogy ezek a nők megtisztelnek engem a bizalmukkal, és elismernek vezetőként. Amikor vezetőként vagyok jelen, igyekszem nyitott maradni a többiek meglátásaira, és tiszta szívvel, józanul dönteni. Elköteleztem magam a tánc mellett. Ez a közösség, a táncos törzs az első gyerekem. A második Lehel, a fiam. Anyaként még inkább kiélesednek az érzékeim, és nő bennem a szolgálat és a felelősségtudat. Nem egyszerű az élet sokféle területén helytállni, és megtalálni az egyensúlyt munka, tánc és a család ideje közt. Azt remélem, hogy az életöröm, ami átjár, amikor táncolok, példát ad a fiamnak egy bátor és őszinte életre. Nem vagyok mindig mellette, sok figyelmemet és időmet elviszi a tánc, de az öröm és az erő, amivel ez feltölt, őt is táplálja. Mikor táncolok, sugárzom, hiszen ez nekem tényleg az önfelett boldogság és egység ideje. De belül nem ilyen egyszerű az út, van kanyar bőven. Kívülről úgy tűnhet, töretlen lelkesedéssel megyek előre, de sokszor van bennem kételkedés. Izgalmas, közben fárasztó és magányos úttörőnek lenni. Néha elbizonytalanodom, hogy ezt az ősi tudást hogy tudom a legjobban átadni úgy, hogy az méltó marad a forrásához, mégis beleillik a modern európai élet szövetébe. Te hiro a, e aha mau, te ave a, mai te mea, aita te here, i roto, i torima, hatomo mai, haere mai, hape e i, te atua. Egyre gyakrabban sikerül átlépnem ezeken a kételyeken, és megérkezem a saját táncomba, ami őszinte. Egyszerre tudatos és önfelett. Fantasztikus megtapasztalni, amikor a saját korlátozó gondolataim nélkül bátran és boldogan adom át magam a táncnak, úgy, ahogy vagyok, a pillanat tökéletességében. Hálás vagyok a testemért, hogy szép, erős és egészséges. Köszönöm, hogy engedem magamat táncolni, köszönöm a kitartást, türelmet és alázatot, amire a tánc tanít. És köszönöm az örömöt, szabadságot és bátorságot, amit a tánctól kapok. És azt a közösséget, ahol ezt megélhetem.